Neked kell harcolnod azért, hogy élvezd minden pillanatot. A dolgod az, azért, hogy tett téged az Isten ide a földre, hogy tudjál hallelujját énekelni, hogy tudd őt dicsérni. És hogy tudnád őt dicsérni, ha unatkozol? Neked vigyázni kell, mert Isten káromló leszel abban a pillanatban, amikor szomorú vagy, vagy deprimált vagy, vagy nem élvezed, nem jókedvel ébredsz minden reggel, és úgy fekszel le, hogy hálás vagy a napért, hát akkor nem tudsz hallelujját énekelni, és akkor azt gondolod, hogy az Isten elfusiszta a teremtést. Hát csak úgy tudunk hallelujját énekelni, ha a boldogság csúcsán élünk. És az a te dolgod. Azért vagy itt. Igen. Ha bármilyen szépen fogalmazza a Salamon ebben a témában is, hogy mindennek megvan az ideje, hogy megvan az ideje a szomorkodásnak, megvan ideje a gyásznak, megvan az ideje a gyűlöletnek, boldogságnak, és hogy így ilyen szempontból kerekké teszi, tehát a minden nap hallelujával felébredni, abban nem biztos, hogy belefér akkor a de szerintem igen, én úgy interpretálom, nézd meg a listát, és nincs benne, hogy itt az ideje annak, hogy unatkozzunk. Hát az nincs benne. Na, látod? Tehát ott vagy te bűnös, és hagyd abba, ne bűnözz. Mert az, hogy zokogok, vagy röhögök, az mind a kettő élvezetes. Mert benne vagyok, mert élek, az az élet. A Nietzsche azt mondta, hogy onnan tudja az ember, hogy él, hogy röhög, hogy zokog, hogy káromkodik, és hogy áldást oszt. És e között megy az élet. Hogyha valaki nem adja oda magát ezeknek a dolgoknak, a káromkodásnak, a áldásnak, a röhögésnek és a zokogásnak, akkor tulajdonképpen így ellaposul az ember élete. És akkor mi van? Akkor csak vár arra, hogy meghalljon. Hát igen, igen, igen. A Buddha például azt mondta, hogy az élet szenvedés. Van egy bizonyos fokú szenvedés, ami elkerülhetetlen, ami jár az élettel. Hogy tényleg belegondol az ember, akkor arra jöttem rá, hogy a plusz szenvedés, ami elkerülhető, az onnan jön, amikor az ember nem akar szenvedni azt, ami elkerülhetetlen. Tehát jó tudni, hogy mi elkerülhetetlen, és mi elkerülhető. Ki volt ez a pasi, akivel voltál? Cinkező vagy? Galvanizáló. Galvanizáló. Ez a galvanizáló ember, ez elkerülhető. De mondjuk egy anyának gyereket szülni fájdalom nélkül, az elkerülhetetlen. Amikor valaki meghal, akit szeretek, a gyász és a fájdalom elkerülhetetlen. Na most, ha el akarom kerülni azzal például, hogy senkit se szeretek,
hogy mindenkit elűzök magam mellől, vagy eltűrök embereket, és amikor meghalnak, akkor azt mondom, hogy yes! Na végre! Meghalt a gazember. Ahelyett, hogy megszakadna a szívem. Tehát ha véde, akkor sokkal többet kell szenvednem, mint a minimum, ami jár az élettel. És aztán az igazi trükk az az, hogy még az elkerülhetetlen szenvedést is élvezzem, ha túl tudok lépni azon, hogy akaratos legyek. Mert ki vagyok én, gondoltam egyszer, hogy amíg lélegzem, amíg levegő megy be az orromon és ki az orromon, hogy én válogassak az élményeim között. Hogy ilyen élményeket akarok, olyan élményeket nem akarok. Még ha olyan élmények jönnek is, például a betegség, amiről a Buddha beszélt, hogy nem lehet elkerülni a betegségen, az öregedést, hát itt vagyok benne az öregedés kellős közepében, nem kerülöm el. Hogy miért ne legyek hálás, azért, hogy még mindig tudok lélegezni. Hát jó, fáj a derekam. Meg mit tudom én, néha bepisilek. Na és? De még mindig lélegzem. Hát az a fontos. Még ha valaki egy sötét sikátorba fejbevág és elveszi a pénzemet. Hát ha nem halok meg, akkor örülnöm kell. Érted? Tehát ez az igazi halleluja, hogy amíg lélegzem, addig nincs baj. Akármi van, míg ha lehámozod a bőrömet is. Amíg lélegzem, addig jaj, de jó. Egy csoda, hogy van élményem. Míg a fájdalom is egy csoda. Nem? De most rendeznek egy eseményt, ami arról szól, hogy a panaszkodásnak a kultúrája. Itthon. És ekköré szerveződik az egész, hogy mi milyen módokon tudunk mi, hát legalábbis itthon most ugye Magyarországot ismerjük, jól panaszkodni, milyen változatos módon. Szerintem a rendőrségnek föl kéne írni, és meg kéne büntetni mindenkit, aki panaszkodik egy bizonyos életkoron felül, mert a gyerekeknek joguk van panaszkodni. Mert őnekik aztán tényleg mondjuk 16 éves korig szabad panaszkodni. 16 éves kor után, aki panaszkodik, azt meg kéne büntetni. Egy felnőtt ne panaszkodjon. Hát, aki sokat köhög, az igazából az panaszkodik. Ez ami francia író írta, még a Dorka mesélte. Azt akarja, hogy ráfigyeljenek, mint ahogy a Kundera írta, hogy aki elesik, az azt akarja, hogy valaki fölkarolja. Na igen, és még egy szerintem egy nagyon tömör és egyszerű, de jó gondolat, hogy ezek szerint ez így volt mindig, hogy minden fáradozást és sikeres munkát az emberek kölcsönös irítsége kísér, és hát persze ez is hiába valóság, de az ostoba, az pedig karba teszi a kezét, és tönkre teszi önmagát. Ja, és mindenkit, aki adja. Ja. Ez nagyon jó, ezek a szövegek, amiket kiválasztottam, arra vonatkozóak, hogy tulajdonképpen, hogyha 1500-2000 évvel ezelőtt lenne a praxisom,
akkor nagyjából ugyanazokról a témákról beszélgetnék az akkori emberekkel, mint amikor most. Tehát az etikában, a politikában abszolút nincs fejlődés. A technológiában van, de ami tényleg emberi, hát az pontosan ugyanaz most, mint akkor. Szóval semmi, ezt is mondja a prédikátorban, hogy semmi sem új a nap alatt. Igen. De ez tényleg, minden, ami újnak tűnik, az csak azért tűnik újnak, mert elfelejtettük, vagy én nem tudok róla. De amikor visszanézünk, akkor ami most történik, az már mind megtörtént. Tehát nincs új emberi szituáció. És hogy a társtalanság, az két szóval illeti szomorú sors. Hát igen, de azzal is lehetne vitatkozni, mert van egy paciensem, aki úgy beszél arról, hogy ő egyedül van, mintha tényleg sors lenne, mintha valahogy szerencsétlen. És a szerencsések azok élnek valakivel, és ő szerencsétlen, ő egyedül van. És akkor én merek vele vitatkozni, hogy ő nem véletlenül van egyedül, az nem a sorsa. Hogy az, aki valakivel él, akinek van társa, az elfogad egy bizonyos szenvedést. Az elhatározta, hogy neki fontos valakivel élni, és ezért tesz. Ő még akkor is, ha tudat alatt, elijesztett mindenkit maga mellől. Tehát az, aki egyedül van, az általában nem véletlenül van egyedül. Persze az empátiám, a szívem kinyílik felé, és igaza van, mint ahogy a prédikátorban olvassuk, hogy ketten minden könnyebb. A Moszkva kanálisaiban élő fiatalok, ott van egy egész kultúra a kanális rendszerben Moszkva alatt. Igen, meg Las Vegasban is van. Mi? Las Vegasban is van egy ilyen kanális rendszer. Ja, ott is kettesével élnek a fiatalok. De nem is azért, mert szerelmesek egymásba, lehet, hogy nem is szexelnek, vagy semmi, de este például egymásnak háttal leülnek, egymásra dűlnek, és úgy alszanak el, mert így tudnak egymásra vigyázni. Ha egyedül alszom, akkor kirabolhatsz. De ha úgy alszunk el, hogy a hátunk érintkezik, akkor ha ki akarsz rabolni, fölébredek. És ha valaki ki akar minket rabolni, akkor ketten tudjuk megvédeni egymást. Tehát nem hülyék ezek a fiatalok, kettesével vannak. Aki egyedül van, az nem tudja túlélni a helyzetet. De szerintem egy... Az ez nem egy perinatális élménynek az újraismétlése akkor. Ja. Tehát az a nő, aki nekem panaszkodik, hogy ő egyedül van, és irigyel engem, hogy nekem van valaki, akivel élek, az félrebeszél. Na hát visszakanyarodok meg mégis Jánoshoz. Uh-huh. Ő állt a legközelebb Jézushoz, gyakorlatilag neki volt a legszemélyesebb a viszonya, legalábbis a négy evangélista közül, de a tanítványok között is ott volt, tehát elég személyes volt a viszonyuk. Ez látszik is az elbeszélésen.
Mit gondolsz, miért ezt választotta Leng? Miért ezt az evangéliumot? Talán éppen azért, mert ebben lehet úgy megismerni a Jézus talán a legjobban. Hát itt űzi ki a templomból a árusokat, hogy hívod őket. Igen, hát a... Igen. Igen, a pénzváltókat, meg mit tudom én. Tehát itt lehet őt látni dühösen, és itt lehet őt látni a csodákat művel, meg sok mindent. Tehát rengeteg oldalát lehet látni a gyémánt-szerű Jézusnak. Úgy van elmondva, a történetek úgy vannak elmondva, hogy szeretetre méltó, és hogy tiszteletre méltó. Úgyhogy ez szerintem a szívhez szóló, talán ez az evangélium a leg személyesebb. Igen, sőt, itt Jézus megjelenik egy kicsit, mint terapeuta is, amikor a szamáriai asszonnyal van. És a szamáriai asszony azt mondja neki, hogy, illetve először azt mondja Jézus, hogy menj el, hívd a férjedet, és jöjj vissza. És akkor az asszony így válaszol, hogy nincs férjem, és Jézus erre azt mondja, hogy jól mondtad, hogy nincs férjed, mert 5 férjed volt, és akivel most élsz, az nem a férjed. Úgyhogy ebben igazat mondtál. Tehát gyakorlatilag egy visszatükrözés van az asszonynak a mondani valóját. Gyakorlatilag egy fenomenológus kicsit. Ja, és nem szidja. Nem szidja, csak úgy bele kérdez. Fölnagyítja a dolgokat. És van egy ilyen kritikája amúgy ennek az evangéliumnak, hogy ez egy antiszemita evangélium. Például... Mit vettél észre? Hát én nem vettem észre, mert nekem is feltűnt, hogy mondom ezt hogyha valahogy valaki meg akarna támadni, tehát hogy hogy a zsidók úgy vannak bemutatva, mint Jézus ellenségei. És hogy úgy beszél a zsidókról, mint a szemben álló félről, akik meg akarják ölni Jézust, és az életére akarnak törni. És ugye ez, hogy így zsidók gyakorlatilag, ez egy elég erős hát általánosítás. Bár itt valószínűleg nem úgy, itt a zsidók nem az egész népre gondol, hanem a zsidó vezetőkre gondol. Ez egy ilyen fordítási dolog. De hogy... Szerintem az ortodox zsidókra, akik hatalmat akarnak, nem igazat. Az igazság és a hatalom nem fér össze itt, mert a Jézus is zsidó, tehát az fontos, hogy amikor egy társadalomban vagy egy csoportban valaki kimondja azt, ami tabu a csoportban, akkor a csoportnak meg kell ölnie azt, aki kimondja azt, ami tabu. Erről van itt szó, hogy aki kilép a csoportból, és azt mondja, hogy én látom, hogy ti mit csináltok, akkor a csoportnak van egy választása, hogy imádják azt, aki ezt kimondta, és megváltoznak, és elfogadják őt, mint a vezetőt,
vagy megölik, mert nem akarnak megváltozni. Ez kicsit olyan a Jézus, mint egy család terapeuta, hogy bemegyek egy családba, és 10 perc múlva látom, hogy mit csinálnak egymással. De hogyha elkezdem kimondani, akkor azonnal meg akarnak ölni. És jobb lenne, hogy néha összefognak, és ellenem. Mert nekik van mindenféle quid pro quo, hogy megvakarom a hátadat, ha te megvakarod az enyémet, vagy nem ütlek pofon, ha te nem ütsz engem pofon, és akkor én bemegyek oda, és akkor ezekről beszélek, amiről soha nem szabadott beszélni, hát akkor engem is keresztre akarnak feszíteni. Szóval erről van szó, ezért fontos a zsidó itt szerintem csak egy név arra a közösségre, amiből ez a szókimondó ember magára vonja a figyelmet. És ezért meg lehet őt koronázni, vagy meg lehet őt ölni. És ő megkapta mind a kettőt. Koronát tettek rá, és megölték. Hát úgy lehet mondani, hogy kus. Ez egy nagy kus volt. Hogy nem szabad az igazat mondani, mert az igazság véget vet a zsarnokságnak. Tehát a tradíció föl kell adni a pillanatnyi valóság, a pillanatnyi igazság. És a Krisztus az itt és most, és a szeretet, és a valóságnak a szimbóluma. És a zsidók, az a zsinagóga, az öregek, akik hatalmat akarnak. A dogmatikusak. A Krisztus nem dogmatikus. Krisztus szerinted keresztény lenne most? Mit mondsz? Krisztus szerinted keresztény lenne most, 2021-ben? Nem. Dehogy. Jaj, akkor is Krisztus lenne. Ja, hát van ez a mondás, hogyha találkoznál a butával ma az utcán, akkor észre se vennéd, el se hinnéd. De ugyanaz, hogyha Krisztus jönne újra, mint ahogy várják a messiás, hogyha a messiás tényleg megérkezne, hát akkor senki, akkor megölnék újra. Hát kinek? A messiás csak arra jó, hogy majd jöjjön. Senki se akarja, hogy megérkezzen.